Sütögetnél, bográcsoznál? De nincsen kerted? Jó pár tűzrakóhely vár titeket akár a városban, a lakóhelyetekhez közel is, úgyhogy most letesztelünk egy ilyet, lássuk mennyire alkalmas ez a bográcsozásra. Budapesten és környékén is számos kijelölt tűzrakóhely van. Ott van például a Normafa környékén néhány ilyen hely, a Dunaparton, Római parton, ahol vagy teljesen szabadon, vagy előzetes engedélykérések, egyeztetések után bárki hódolhat a szabad tűzi sütés-főzési szenvedélyének. Szóval, hogyha tudjuk már, hogy hol és hogyan érdemes kültéren bográcsozni, akkor belekezdünk egy fenomenális lecsóba, profi segítséget kapok. Milyen lesz ez a lecsó, mert mondtad, hogy egy kicsit megbolondítjuk. Hát annyi különlegessége lesz, hogy csícseri borsót rakunk bele, és húsféleségek a legvégén kerülnek bele, hogy aki nem szeretne húst tenni, az is tudjon belőle fogyasztani. Mi most lecsót csinálunk, ami természetesen egy egyszerű étel, de ezt mennyire bonyolítja meg maga a bogrács? A tűz esetében a hőt nehezebben tudjuk szabályozni, mint a gáztűzhelynél, de ez az ízeiben meg pozitívan megtérül bőségesen, mert jobb íze lesz egy bográcsos ételnek, mintha a rezsón csinálnánk otthon. Ebből a jalapeño paprikából is, ezt mikor rakjuk bele? Kettőt belerakunk a paprikával együtt, és akkor egyet meghagyunk a tároláshoz. Tehát akkor ez már korán bele fog kerülni, azt mondod, nem veszi el az ízét? Nem. Jó. Mármint az erősségét nem veszti el, az ízét valamennyire természetesen. Különben most reggel szedtük. Tehát akkor van otthon egy kis jalapeño kert? Hát a csilizés miatt 150 tő csilink van. Kérem, Csepel legjobb bográcsos lecsója készül itt ezen a hétvégén. Már a honfoglaláskori emlékekből, történelmi emlékekből is tudjuk, hogy honfoglaló eleink cserépüstöket használtak, szimbolikus főzőeszköz a bogrács, és hát ez valahol kitérhetetlen része szerintem a magyar ember lelkének. Föltétlenül tájékozódni kell arról, hogy nincs-e az adott területen tűzgyújtási tilalom, mert hiszen tűzgyújtási tilalom idején a kijelölt tűzrakó helyeken sem szabad tüzet gyújtanunk. Kicsit megerősítjük a tartalmát? Nem, erős nem lesz, füstös, füstösségét fogja. Még nyugodtan. És akkor a jalapeño, amivel már nyersen fog rá kerülni, és az már tényleg ad neki egy kis kapszai cint, az mikor kerül rá? Tároláskor, de különben már ez egy enyhén csípősnek kell, hogy legyen attól a kettőtől, amit belevágtunk. Villámgyorsan elkészültünk ezekkel a finom lecsókkal, és hát egészen jól is néz neki, úgyhogy jó étvágyat kívánok. Remélem, hogy aki esetleg ide csődülne mondjuk a családok parkjába, az is megtalálja maga számítását. Köszönöm szépen, hogy ezt is segítettetek elkészíteni. Nagyon szívesen.